Na üdv srácok, egy nagyon egyszerű és érdekes kérdéssel szeretném kezdeni ezt a videót. Ugyanis az lenne a kérdésem, hogy ti mit csinálnátok abban a helyzetben, hogyha egyik nap arra kelnétek fel, hogy egy lány testében vagytok. Na ugye, szerintem mindannyian ugyanarra gondolunk, hogy ugyanaz lenne az első reakciód. Egész nap elkezdeni saját magadat fogdosni, mi a franc is van. És gondolom ez fordítva is igaz a lányokra. Ugye? Habár ezt még nem állíthatom teljesen biztosan, ugyanis ki érti a nőket. Na de, térjünk is rá a lényegre. Gondolom páran már sejthetik, ha más nem is a videó címéből. A mai szintén egy újabb ilyen véleménybeszámoló lesz, mégpedig a Kimi no Na wa, vagy a Your Name című anime movie-ról. Hát már nagyon régóta meg akartam nézni ezt a movie-t, és végre tegnap sikerült. Na most megpróbálom nagyon tömören összefoglalni ezt, mert rengeteget lehetne beszélni róla, és előre szólok, hogy nem lesz spoilermentes, úgyhogy aki még nem látta az előbb, menjen és nézze meg, és csak utána kezdje el ezt a videót nézni, mert az egészet le fogom spoilerezni. Ugye az első jelenetünkben Mitsuha és Taki, a két főhősünk, egy ilyen monológot folytatnak, amiben ugye elmondják, hogy ők keresnek valamit vagy valakit az életükben, és enélkül nem teljes az életük. A következő jelenetünkben pedig már egy ilyen vonatos jelenetet láthatunk, amiben Taki egy lány után, hogy pontosak legyünk, Mitsuha után kiabál, hogy árulja el a nevét. Erre a lány megfordul, és ahogy nyúl felé, egy szallag kezd el letekeredni a keziről, és összeköti őket, ami a kettőjük közti köteléket és az idő eltörlését szimbolizálja. Ez egy nagyon érdekes dolog, hogy miért pont az idő eltörlését, de erre még majd a későbbiekben visszatérünk. Ugye következő jelenetünkben ugye már Taki Mitsuha testében ébred fel, és logikusan neki is az első reakció az, hogy elkezdi a melleit fogdosni, hogy mi a franc történt? Következő pillanatban pedig már belép a húga a szobába, vagyis hát Mitsuha húga a szobába, és nézi, hogy az ő nővére meghűlt. Na jó, mindegy, szól neki, hogy menjen le reggelizni. És itt van egy kis ugrás az időben, mert a következő pillanatban, amikor már odaérünk, hogy reggelizzenek, már nem Taki van Mitsuha testében, hanem a valódi Mitsuhánk megy le reggelizni. És akkor itt az első olyan motivum, ami így arra utal, hogy ők testet cserélnek, hogy Mitsuha nagymamája így oda szól neki, hogy látom, ma már normálisan viselkedsz. És akkor Csajci persze össze van zavarodva, hogy miért ne viselkedne normálisan. Akkor ugye elindul a suliba, ahol az osztálytársai szintén ilyen megjegyzéseket tesznek, hogy máma már normálisan viselkedsz, hogy máma már nem vagy úgy bekattanva. És akkor elmesélik neki, hogy mi történt az előző napon, és akkor meg teljesen értetlenkedik, hogy mi a fene történt, hát azt nem is ő csinálta. Az osztályteremben érve pedig a füzetjében talál egy üzenetet, amire úgy felfigyel, hogy hát azt nem ő írta bele. Na innen pedig áttérünk abba a pillanatba, amikor Mitsuha kerül be Taki testébe, és ő is ugyanilyen meg van lepődve, viszont ő végig abba a tudatba van, hogy ő ezt álmodja, vagyis hát avval próbálja vigasztalni magát, hogy ez egy nagyon valósághű álom, egy valaki másnak az életéről, mert Mitsuha mindig is el akart költözni Tokióba, hogy ne kelljen ebbe a kis faluba élnie, hanem egy nagy városba élhessen sok ember között. És ugye ő abban van, hogy ezt az egészet csak álmodja. És ugye idővel, ahogy jelennek meg a furcsaságok kettőjük életében, rájönnek, hogy ők ténylegesen testet cserélnek, és elkezdenek így egymásra filctollal írkálni, üzeneteket hagyni, naplót vezetnek a telefonjukba, és idővel létre is hoznak egy ilyen tiltólistát, hogy mit nem csinálhatnak, miközben a másik testében vannak, és így kialakul köztük egy elég szoros kötelék. A lényeg az tulajdonképpen, hogy kettőjük közt ugye egy elég fura kötelék van, már hát ugye nem mindennapi dolog, hogyha az ember valakivel csak úgy testet cserél. És így mennek tovább, élik napjaikat, amikor is ugye Mitsuha leszervez egy randit Takinak, és ugye ez a randi egy nagyon fontos momentuma a történetnek, mert ugye pont az előtte lévő napon ugye Mitsuha elhatározza, hogy elmegy Tokióba, hogy találkozzon Takival. Na és ez az a jelenet, amivel kezdődik az egész anime, vagy hát movie, hogy ugye megtalálja a vonaton Mitsuha Takit, és amikor köszön neki, Taki nem ismeri fel. És vajon miért?
Na mindegy, itt van az a jelenet, amikor miután száll le, Taki utána szól, hogy árulja el a nevét, és itt kötődnek össze. A későbbiekben pedig, amikor elérkezünk ennek a randinak a végére, amire már ugye Taki ment el, ugye Mitsuha hagyott neki egy üzenetet, hogy ugye ma este lesz látható az a híres neves üstökös, ami körül az egész anime forog. Ugye, és Mitsuha kiáll egy füves rétre, hogy ezt megnézze, és egy gyönyörű jelenség tárul elénk, ugyanis az üstökös ketté válik. Ekkor ugrunk Takihoz, aki el akarja mondani Mitsuhának, hogy zajlott le ez a randi, mert hogy ugye nem jött neki össze, mivel hogy ő addigra már belezúgott Mitsuhába. És itt jön az a jelenet, amikor már többet nem cserélnek testet. És jön a kérdés, hogy miért. És Taki elhatározza, hogy hát ha nem cserélnek többet testet, akkor fogja magát és elmegy, megkeresi Mitsuhát az emlékei alapján a rajzokból, amiket készít a faluról, meg minden. És a nyomozása során kiderül, hogy ez a falu, ez nem más, mint a híres neves Itomi falu, ami 3 évvel ezelőtt becsapódott az a leváló darab az üstökösből, és majdnem mindenki meghalt a faluból. És ekkor döbben rá Taki, hogy hát az nem lehet, mivel hogy ő ugye végig beszélgetett Mitsuhával, vele cserélt testet, és itt jön szóba ez, ami hogy összeköti az időt, hogy az idő egy nagy gubanc az egész, vagyis hogy Taki egy 3 évvel ezelőtt élt lánnyal cserélt testet. És végül elkezd nyomozni, és egy szentélyben, ahova még Mitsuha testében ment el, ugye megtalálja azt a szakét, amit ott hagyott, ugye jelképként, vagy valami ilyesmi, hogy az ugye Mitsuhának egy fele, és azt megissza, és ekkor újra testet cserélnek, és ekkor Taki mindent megtesz azért, hogy megváltoztassa a történelmet, ugye avval, hogy ugye kitelepítse a falut, hogy ugye ne halljon meg senki, amikor becsapódik az üstökös. És ugye persze senki nem hisz neki, vagyis hát csak páran vannak, akik segítenek neki, de ugye nem nagyon hiszik, hát ki hinné el azt, hogy hé, figyelj már, mama, be fog csapódni egy meteor, takarítsuk ki a falut, evakuáljuk a falut, ez a pontos kifejezés. A következő jelenetünkben pedig ugye Takinak, ugye, aki a Mitsuha testében van, beugrik, hogy ha ő most itt van, akkor ugye Mitsuha az ő testében van, ezért elmegy ahhoz a szentélyhez. De ugye ők ketten nem találkozhatnak, mivel hogy Taki 3 évvel később ment el ahhoz a szentélyhöz, mint ami most játszódik. De fölállnak oda a szentély körüli nagy kráternek a peremére, és hallják egymás hangját, ahogy kiabálnak egymásnak. És abban a pillanatban, amikor elszaladnak egymás előtt, megérzik egymás jelenlétét, és itt kapunk egy nagyon gyönyörű jelenetet az animéből, amikor is ugye próbálják megfogni egymás kezét, de nem tudják, mert 3 évvel később vannak egymástól, 3 éves eltéréssel. És ehhez fűződik az animének egy nagyon fontos momentumja, ugyanis az, hogy ugye alkonyatkor elmosódik a nappal és az éjszaka határa. Magyarul, hogy elmosódnak a határok, és pont alkonyat lesz, és ekkor megjelennek egymás előtt, de már a saját testükben. És így találkoznak össze. Ugye akkor elmondja Taki Mitsuhának az egészet, hogy ugye állítsa meg, vagyis nem is, hogy állítsa meg, mert ugye nem tudja megállítani a meteoritot, hanem hogy evakuálják a falun. De ugye ekkor már kezdik elfelejteni egymást, mivel hogy ugye ők gyakorlatilag soha nem is találkozhatnának. Ezért megpróbálják egymás tenyerére ráírni a nevüket, de hiába, mert ezután is elfelejtették egymást. Annak ellenére, hogy Mitsuhának sikerült megakadályoznia azt, hogy meghaljonak a falusiak. Ugye ezután már 5 évvel később járunk a történetbe, amikor is ugye Takiról kerül főként szó, hogy ugye, hogy állásinterjúkra jár, de még mindig nem teljes az élete, mert keres valamit vagy valakit egész élete során. És furcsája, hogy felkeltette az érdeklődését ez a pár évvel ezelőtti Itomi falusi eset, amikor becsapódott az üstökös, és csodával, határos módon senki nem halt meg. Ugye ekkor Taki meglát egy lányt egy piros szallaggal a hajába, amit ugye ő adott Mitsuhának akkor. És elkezdik keresni egymást, és egy gyönyörű lezárást kapunk az animének, amikor is egy lépcsőn megindulnak föntről és lentről, és középen, ahogy elsétálnak egymás mellett,
Taki megfordul és jóformán rá kiabál Mitsuhára, hogy nem találkoztak már valahol. Ekkor ugye majdnem mind a ketten elkezdenek sírni, és Mitsuha is azt válaszolja, hogy de én is így éreztem. És gyakorlatilag ez a lezárása az animének. És szerintem egy teljesen kerek történetet kapunk, egy teljes gyönyörű lezárással, és olyan gyönyörűen meg van csinálva a zenék, a sztori, rengeteg poén van benne, őszintén szóval én nem egyszer végig röhögtem, vagy 5 percen köröztül, mert olyan poénok vannak benne. Egyszerűen annyira magával ragadó ez az anime, hogy egyszerűen muszáj megnézni. Aki szereti az ilyen stílusú, mély mondandóval rendelkező animéket, vagy bármit, annak szerintem ezt látnia kell. Ez szerintem én még olyanoknak is ajánlani tudom, akik nem néznek animéket, mert ez a történet, ez egyszerűen gyönyörű. Én még most is egy kicsit ott úgy legbelül úgy érzem, hogy úgy nagyon megfogott ez a történet, és ezt képes lennék akár még 10-szer is megnézni egymás után. Egyszerűen hihetetlen, hogy mennyi kreativitás és mennyi munka van ebbe az animébe, és gyönyörű mind grafikailag, mind történetileg. A karakterek nagyon jól ki vannak találva, egyszerűen gyönyörűen meg van csinálva. Mondjuk van pár dolog, amit én hiányoltam belőle, hogy azért egy kicsit komolyabb kapcsolatot láthassunk köztük, hogy valami, a befejezés az még egy kicsit, hogy ténylegesen, hogy összejönnek, vagy valami, hogy ténylegesen találkozzanak, de szerintem ez az anime azt a hype-ot, amit kapott, jócskán túl teljesítette. Szerintem ez az az anime, amit látni kell. Ez egyszerűen gyönyörű. Ezt egyszerűen már nem tudom tovább ragozni. Ez egy gyönyörű anime volt, és szerintem aki csak teheti, aki csak tudja, mindenkinek ajánlani tudom, hogy nézze meg, mert egyszerűen gyönyörű. Csodálatosan meg van csinálva. És hát szerintem ennyi is lett volna ez a mai videó. Majd a következő videóban találkozunk. Ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot. Majd ne felejtsetek el feliratkozni, valamint itt csekkolhatjátok majd a többi videót is. Addig is én Hardy voltam. Szevasztok!